Fekete ég alatt alszik a város, utcákon félelem lett az át. A konyák sírnak néma falak között, a jövő lassan vérbe költözött. Képernyők mögött hazugság beszél, aranyszékből ítél a szenvedély. Politikus arcok hamis mosollyal, miközben népek hullnak romokkal. Ki mondja meg, mi az igaz? Ki látja át a színfalakat? A tömeg vakon menetel tovább, és közben ég a világ. Lángol Európa, széthull az álom, füst borítja a holnapi világot. Megvezetett népek némán állnak, miközben árnyak a háttérben játszanak. Háború, fájdalom, kihűlt remény, sok ember már nem hisz semmit rég. De amíg él bennünk az igaz szó, nem győzhet végleg a pusztító. A gyermekek nőnek félelemben fel, a béke hangja lassan tűnik el. A pénz lett úristen sok helyen, az ember értéke elveszett teljesen. Testvér fordul most testvér ellen, gyűlölet nő minden szívben, csendben. És akik vezetnének minket előre, láncot raknak a jövő kezére.